Szervusztok! Köszöntelek benneteket, nagy örömömre szolgál, hogy itt vagytok és nézitek a videót. Kellkáposzta főzelék lesz, és akkor nézzük, hogy ja igen, és előjáróban annyit szeretnék elmondani, hogy az én receptem szerint a lelke, a kellkáposztának a fokhagyma, én fokhagymával szeretem, és a köménymag, bors, más nem kell bele, krumpli, de mutatom, fogok hozzá tenni krumplit, majd megtisztítom, fokhagyma, paprika, piros paprika természetesen, köménymag, egész köményt szeretek bele használni, mert sokkal intenzívebb, de nézzük akkor a folyamatot. Megtisztítom a hagymákat gyorsan. Fogok tenni a magába, amikor föl, akkor is, meg amikor berántom, akkor is. Tehát én fokhagymáson szeretem, nem tudom máski hogyan csinálja, de nekem így vált be. És a kellkáposzta főzelékről annyit kell tudni, hogy az hidegen is és melegen is nagyon-nagyon fincsi kis étel, főleg, hogyha egy picit még összeért, akkor még jobb. Tehát, hogyha mondjuk pár óra hossza múlva, vagy esetleg másnap eszed, akkor még klasszabb az íze. Jó, és akkor azt mondja, a krumplit megtisztítom gyorsan. Így. A megtisztított krumplikat felkockázom. Nem túl nagyokra, de nem túl kicsikre. Mert a krumpli az azért kell bele, mert az fog neki, hogyha sikerünk van, az a legjobb, hogyha olyan krumplink van, amelyik szétfővös. Az egy kicsit be fogja még sűríteni, és egy ilyen, tehát keveredik a krumpli a káposzta ízével, és ez így nagyon-nagyon szuper. Igen. Így. Oké, szuper. És akkor a káposzta. Leszedjük a hátsó nagy leveleit, és akkor ezekre nincs szükségünk, és akkor maradnak majd a szíve, tulajdonképpen a káposztának a szíve. Ezt azért már megtartom, mert itt azért ez így oké. És akkor én kockára szoktam összevagdosni. Így. Nehogy ma azt mondtad, hogy jó, ez Robi neked. Alaposan megmostam a káposztát, beleteszem az edénybe. A káposzta össze fog esni, nem kell félni, hogy ki fog futni, vagy nem lesz elég, az körülbelül a felére fog összeesni. Felöntöm vízzel, felöltöm
körülbelül az edény feléig vízzel, és utána majd, amikor összeesett, akkor majd megnézem, hogy hogyan tovább, és akkor megyünk a főzéshez. Csak így simán az elején fel kell rakni vízbe, hogy megvárjuk, hogy összeessen. Mindjárt felforr a víz. Nos, akkor forr. Beleteszem a krumplit. A fokhagymát. 2 gereszt fokhagymát belerakok. És akkor ez így. Így. Teszek bele sót. És beleteszem a köménymagot. Tehetsz bele őrölt köményt is, de én imádok ráharapni a köménymagra. És még teszek bele borsot, és akkor tulajdonképpen ezzel nincs más dolgunk, csak hogy följön. Le is lehet takarni esetleg, hogyha tudunk rá vigyázni, hogy ki ne fusson. Így, tehát akkor most takarjuk le, és főzzük. Attól függ, hogy milyen intenzívre szeretnéd, hogy a fokhagyma érezzen belőle, annál addig kell a fokhagymát pirítani. Én most már abba hagyom a pirítását, és ráteszem a lisztet. Hát nagyjából 1 kanálnyival teszek. Így. És a rántásnak az a lényege, hogy meg kell a lisztet pirítani. És ha megvan a liszt pirítva, akkor nem áll össze, tehát nem lesz csomós a rántás, amikor találkozik a vízzel, vagy a folyadékkal. Nem kell úgy megpirítani, hogy nagyon-nagyon, de azért süljön meg egy picit a liszt. Így. És akkor, hogyha ez így már meg is van, akkor lezárom a tüzet alatta, és belerakom a paprikát. Így. Picit elkeverem, és akkor várakoztatom, amíg a káposzta megfőtt. A káposztának addig kell főni, amíg a krumpli megfő. Tulajdonképpen amikor megfől a káposzta, addigra a krumplinak is elvileg meg kell főnie. Még kell főzni. Mindjárt kész lesz a krumpli, és akkor veszek egy pár darabot, és így szétnyomogatom, hogy még élvezhetőbb legyen. Nem túl sokat, egy pár darabot. Így. Tehát akkor megfőtt a káposzta és a krumpli is együtt. És akkor most be lesz rántva. Az előzőekben elkészített rántást belekeverem. Úgy 5 percig kell főzni a liszt miatt. És akkor végül is nézzük a főzelékünket, hogy milyen lett. Tetszőleges hússal, vagy tojással, vagy bármivel, amivel neked szimpatikus. Azzal csinálhatod, vagy eheted. Kolbász, szalonna, nagyon jó hozzá füstölt szalonna. Pirított természetesen. Teszek hozzá tejfölt a tetejére. Így.